Szia Icuka! Sziasztok Bélái! Na mi van Csabika, születésnapod van vagy mi? Hát honnan tudtad? Hát az ünneplős mellényed van rajtad. Hát igen, mindennek meg kell adni a módját. Na, gyere, vendégem vagy egy dzsínre. Na, boldog születésnapot, Csabika! Boldog születésnapot, Csabika! Mi van? Már kaparos is árulsz? Igen, ma jöttek. Kaparj egyet, te sügér! Úgyis a hülyéknek áll a szerencse. Tudod mit? Igazad van, egy kaparos belefér. $500. Köszi. Egy, kettő, három, négy, öt. Mit számolsz, te majom? A nullákat. Na én mentem. Na mennyit nyertél, Csabika? Mennyit nyertél? Te! Ez a semmire kerül, lehet, hogy megütötte a főnyereményt. Miből gondolod? Nézd! Életében először itt hagyta a piáját. Na, mit csinál? Mondjál már valamit. Kipucolkodik. Sose szokott kipucolkodni. Hát ti mit csináltok itt a Csabika házánál? Semmit. Csak megnéztem, hogy tiszta az ablak. És tiszta? Határozottan. Akkor esetleg látod, hol van az a sorsjegy? Te honnan tudsz a sorsjegyről? Drága szívem, faluban élünk. Az volna a csoda, ha nem tudnék róla. Ti is hallottátok, hogy a Csabika reggel lekaparta a főnyereményt? Hallottuk. 25 milliót. Hogy a fenébe lehetett ekkora szerencséje? Hú, szerencsére nem vett észre minket. Fiú, mit csináltok tét munkaidőben? Adok én nektek munkát, hogyha nincsen elég dolgotok. Na, siklizni, honnan vannak? Na, kettővel kevesebb gond. Na, lányok, hol van az a sósjegy? Polgármester asszony, maga nem fogadó órák tart? Hát, de. Akkor hogy itt van, és nem a hivatalban? Hát ő? Elnök úr? Természetesen. Somogy bolondos lakói nagyon fognak örülni a hírnek. Hát mekkora összegről is van szó, miniszterelnök úr? Ó, az jó sok. Abban az egész falut fel tudjuk újítani, oda-vissza kétszer is. Mikor közölhetem ezt a jó hírt a lakosokkal, miniszterelnök úr? Biztos? Ön személyesen fog lejönni és odaadni a pénzt mindenkinek? Hát szó sem tudok jutni, miniszterelnök. Hát kötelességem arról gondoskodni, hogy Csaba ezt a 25 milliót a polgármester jövőjébe fektesse. Mármint a falujéba, nem? De, hát
Nem ezt mondtam én is? A falu jövőjébe? Akkor ez azt jelenti, hogy lesz kábel tévé a faluba? Lesz. Minden lesz. De nekem kell az a sorsjegy. Hol van? Hol? Szava, Tomi. Én vagyok az a Csabika. Emlékszel még, hogy régen mit beszéltünk? Ha egyszer sok pénzünk lesz, mit fogunk csinálni? Igen? Na, képzeld. Nekem most sok pénzem lett. Ugyan. Most megyek oda. Az első vonattal indulok. Majd elmesélem, milyen volt. Na, bá! Igen? Anasztázia, én vagyok az anyád. Megtaláltam neked a tökéletes férjet. Tényleg? És ki az? Az nem fontos, de jó sok pénze van. Milyen sok? Azt nem tudom, de sok. Több mint 25 millió. Mit tudom én? De annyi legyen neki, hogy elvigyen téged otthonról. A többit majd megbeszélitek. Halló, Anasztázia, ott vagy még? Csak az anyám volt. Állandóan férhez akar adni. Csaba barátom, hova megy ilyen elegánsan? Megyek a nagyvilágba, doktor úr. Sietek, mert lekésem a vonatom. Doktor! Doktor Otto! Nem látta a Csabát? De láttam, polgármester asszony, az előbb jött erre. És? Nem mondta, hova megy? De mondta, a nagyvilágba. A nagyvilágba? És azon belül? Azon belül? Hát ezt hogy érti? Hát nem mondta pontosan, hová megy. De mondta, a nagyvilágba, méghozzá vonattal. Vonattal? Lányok! Gyertek gyorsan, meg kell akadályoznunk, hogy Csaba elhagyja a falut! Futtás! Karcsi, hol vagy? Itt őrzöm a rendet a malomnál. A malomnál? Az tök jó. Ha meglátod a közmunkás Csabát, nehogy tovább engedd. Hol most jön velem szembe? Tartóztasd föl! Mindjárt ott vagyunk. Megyünk, megyünk! Kacsi, de jó, hogy látlak! Itt a kulcsom, vigyázz a házamra, míg elmegyek a nagyvilágba. Nem is rossz ötlet. Hely, Dunáról fújj a szél. Karcsi, hol a Csaba? Hát az úgy volt, hogy azt hittem, hogy ő az, de nem ő az. Nem. Állj! Akkor mit keres nálad a Csaba kulcsa? Ja. A vonat! Mindjárt itt van, siessünk! Ezért még számolunk! Gyertek, lányok! Na, ennyit erről. Miért? Majd megyünk a következővel. De az csak holnap jön. Karcsi, add ki a körözést Csaba ellen. Csaba ellen? De miért? Semmi. Radd ki az eladó táblát az ablakába. Eladjuk a házat.
De mi lesz, ha visszajön? Akkor majd vesz egy másikat, ha marad pénze. $25 millió. A legjobb barátom, és meg se oszta velem ezt a pénzt. Inkább elutazik. Egyedül. És még csak el sem köszönt. Frici, hát te... Hazaköltözök! Hogy? A városban csak bolondok laktak. Meg hát hiányzott az otthonunk. Egy barát elment, de egy visszajött. A másik is visszajött. Csabika, te is hazajöttél. Ja, elfogyott a pénz. Elfogyott? Te is csak tegnap mentél el. Hát, eddig tartott. Te elittál egy nap alatt 25 millió forintot? Milyen 25 millió forintot? Amit nyertél, te ökör. De hát én csak 25 000 forintot nyertem. El is mentem belőle a nagyvilágba. A nagyvilágba? Abba a puccos sörözőbe a városba, ahol lehet kapni csapott paleolét. Micsodát? Paleolét. Micsodát? Paleolét. Mindig is meg akartam kóstolni, de szerintem maradok a dobozos kőbányainál. Mindegy. Örülök, hogy hazajöttél. A falu jövőjébe? Akkor ez az... Utagán! Kicsikém! Neked is lesz rendőrautó! Na hát még egyszer. És kérdezd meg tőle. A vonat! Hú, a vonat! Mindjárt itt van, siessünk! Erről ennyit. Miért? Majd a következő vonattal utána megyünk. De az csak holnap jön. Hacsi, adjál rá kikörözést! A csavára, de miért? Miért? A nagyvilágba? Abba a puccos sörözőbe, a városba. Na már. Abba a puccos... A nagyvilágba? Abba a puccos sörözőbe, a városba, ahol lehet kapni a palol... Mondjuk már egy kőbányai ott. Nem. Nem szállok, hogy a híret mondat, hogy menjenek nyugodtan.